Piros-fehér szalag, ezzel kerítették el a játszóteret a Barátság utcában, aki így szeretne szórakozni, annak most figyelembe kell vennie a korlátozást. A játékok használata tilos, erre külön tábla is figyelmeztet. Kalapács a kézben, így ütötték a földbe a karókat a DC Dunakom ZRT munkatársai, a Váci utca mögötti játszóteret kedd délelőtt zárták le, szalaggal kerítették körbe, és ide is került tájékoztató tábla. Paksváros területén lévő közterületi játszótereket lezárjuk, ez mind a koronavírus terjedésével kapcsolatos óvintézkedés. Kérjük a lakosokat, hogy ezeket az óvintézkedéseket tartsák be, és ne vigyék most a kisgyerekeket a lezárt játszóterekre. A korlátozás a fitness parkokat és kondigépeket is érinti, a tilalom betartását az a cég fogja ellenőrizni, amelyikkel korábban kötött szerződést a DC Dunakom ZRT a játszóterek épségének folyamatos megfigyelésére. Az egyébként körbekerített játszótereket nem is nyitjuk már a mai nap, illetve az egyébként szabadon álló játszótereket körbe szalagozzuk, táblákat helyezünk ki, hogy a játszótér lezárásra került, és még egyszer hangsúlyozom, hogy ezeket az intézkedéseket és kérésket tartsa be mindenki saját és környezete egészségének érdekében. Paks polgármestere korábban arra kérte a lakókat, ha kimozdulnak otthonról, akkor is tartsanak be bizonyos szabályokat. Arra szeretném természetesen kérni a lakókat, hogy azért kerüljük a nagyobb csoportoknak a kialakulását, így is csökkentve természetesen a fertőzés kialakulásának a veszélyét. A játszóterek újranyitásáról a DC Dunakom ZRT külön értesíti majd a lakosságot.